Két magyar zarándok Szent Jakab útját, El Caminóját mutatja be egyéni látásmóddal Birinyi József rendező és Tokai Ferenc zarándok szerkesztő Út a csillagok alatt című filmje. Két kamerával kísérték a két barátot az alkotók a világ oltárától, Fátimától, Santiago de Compostelán keresztül a világ végéig, a kontinentális Európa legnyugatibb pontjáig, Finiszterráig. Ember, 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 Isten, ember, múlt, jelen, jövő, valamint ember és önmaga kapcsolatába vezeti a film a nézőket. Szakrális tisztulás, erőpróba, élményút, kapcsolatok, ízek, hangulatok, képek, hangok, belső hangok, tradíció, jellegzetességek, természeti, épített csodák, mítoszok, legendák, 21. századi templomok és emberek. Az El Camino, az út állandó. Mindig más-más élménnyel, rekkenő napsütésben, zuhogó esőben, az új világ felé tekintő óceán viharával, szépségével, a zarándoktársakkal. Egymásba kapaszkodik a portugál, spanyol, magyar múlt, Isten és ember, ismerős és ismeretlen, a két barát.